szegénynek szabadulására. Kényes, büszke pávák, napszédítő tollak, hírrel hirdessétek, másképpen lesz holnap. Haza és szabadság. Ez a két szó, melyet először tanuljon Dajkától a gyermek, és ha a csatában a halál eléri, utolszor e két szót mondja ki a férfi. Nos, fiú, nem szólt a szarka házfödéltekén? Vagy ki álmoddál meg, hogy vendégtek lészen? De mi a kő? Miért te hosszú mél a bámulás, hisz én vagyok, ha nem csalódom? Én és senki más. Vagy feledve már talán a régi jó barát? Nem hihetném, hogy reátok illenéke vád. A szövetség, melynek szála minket összefont, áll, amíg csak vért bír a szív, és velőtt a csont. No de kissé meglepettán, jöttöm ugyebár. Ja, öcsém, velem a sors, furcsa táncot jár, köztem, s közte, folyton folyva tart a háború, s majd lenyom, majd mint pejhet, végtelenbe fú. De azért nem csüggedünk ám, aki lelke van, szembeszállok őkelmével, bátran szilajan, s ha látja sorskomám, hogy csüggedés nem ért, egykor annál bőkezükben nyújtja majd a bért. De mit most okoskodni, csapjatok kezet, jó barát markába csapni kedves élvezet, s mely bennünket így váratlanul együvé hozott. Áldomással ünnepeljük a pompás napot, Isten hozott benneteket, igyunk a magyar nép egészségére. Egészségünkre! Magyarnak lenni igen nehéz, de nem lehetetlen. Egy gondolat bánt engemet, ágyban párnák közt halni meg, lassan elmagni el, mint a világ. Félek fogarák, elfogy lassan, mint a gyertyaszár. Elhagyott üres szobában, néha láttak Istenem, de jól láttak én nekem. Legyen fa, melyen villám fut keresztül, amit szélnél szavar ki tövestül. Legyek kőszét a hegyről a völgyben, egen földet ázó, menj a kérdőnnek, hagyj minden rakszogatni. Hát, de hagyjuk! És kívül mi van itt? Kívül. Hát piros.
Mert ez a fej, nem zöld. Szóra. Fehér zöld. És mi van belőle? Hát kívül piros, kívül piros. Melyik városban zajlott a pesti forradalom? A pilvasz, hogy egy kocsma, egy gyors étterem, vagy kávézó? Kávéház. Soroljátok fel nekem forradalmatokat. Petőfi. Tippeljetek, mi volt Petőfi kedvenc ide? Fohános, nem tud húsírni. Rakott krumpli. Lecsó vagy, nem tudom. Lecsó. Talpra magyar, híja haza. Tudjátok folytatni? Itt az idő most a csomag. Ahol mondjuk, hogy szabadok. Ez a kérdés. A magyarok is terére. Híja haza. Itt az idő most vagy soha. Talpra magyar, híja haza. Rajgók legyünk vagy szabadok. Ez a kérdés válasz. Melyik város? Azt hiszem. Nem hagyhatom ezt az arcátlanságot. A bécsiek előttem regisztráljanak erre a Facebookra. Pofátlanság. Nem van bentem Facebookon? Én nem tudom, hogy fenn van a Sanyi. Ne is előm ezt a jókai gyereket. De jó nője van. Kis tízes. Szendrei. Szendrei. Ki is rakom egy kapcsolatba? Hadd lássa a ronda a pósom. Annak komoly haja van adja. Ennek a leánynak nem Facebookozni kellene, hanem inkább kokárdát kellene csinálnia. Nem is jön a Pivax-ba, az biztos. Na, így folytatod, nem jöttök össze. Valamikor találkoznunk kellene. Mikor találkozunk? Ma délután, Pivax-ba. Gyurcsi nem jön kokárdát. Hála Isten, hogy nem jön. Nem tudom, hogy nem jön. Szervusztok, srácok. Itt vagytok. Üdv barátaim. Lesmobot szeretnék szervezni a séfnél. Szervez. Nem érünk rá várakozni. Én nem. Ha jókor van, holnap késő lesz talán. Petőfi Sándor vagyok. Az én nagy részét ébren töltöttem feleségemmel, és azon tanácskoztunk, mit kellene tenni. A forradalom legelső lépése, és egyszer, s mint főkötelessége, szabaddá tenni a sajtót. Ezt fogjuk tenni. Igaz, úgy van, tenni kell! Kemény szél fúj, lángra kap a szikra. Vigyázzatok a házaitokra. Hát, ha mire a nap lehanyatlik, tűzben állunk tetőtől talpig. Édes hazám, régi magyar nemzet, alszik-e csak a vitézség benned? Vagy apáink halálával elhalt? Illik-e még oldaladra a kard? Tegnap láttam berontani egy ifjút a Pilvaxba, és hallottam, hogy mondta, hogy most érkezett a bécsi hajóval. Ő a pozsonyi ifjúság küldötte. Elújságolta, hogy Bécsben is kitört a forradalom. Nagy szégyen, hogy a bécsiek elénkbe vágtak, a büszke magyar Rákóczi nép elé. Itt az alkalom kivívni a magyar szabadságot. Meg kell tenni. Ki kell vívni! Petőfi Jókai Táncsics, 1848. Talpra magyar ébredek, és irány a Pilvax. Nálam a nemzet idol, mit előzői elírta. Pár barát már ott vár, Jókai így szólott. Menjünk hozzánk, szerkesztjük a 12 hatat. Először a Pilvaxban hangzik el, mit akarunk. A szakunk, hagyjuk, hogy mondni, tűnfel szabadunk. Az egyetemen kibarán a diákok már várnak szép állva. Szólok átragyávák, jöjjenek a vátra. Szakadó esőben megyünk szakadatlan előre. Ha nem adják a szabadságot, majd el leszünk erővel. Szúcsáról egyre nagyobb tömeg tart velünk. Tép le a láncudakat, jó. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Talpra magyar,
Híja haza! Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. És most álljunk fel, és mondjuk együtt. Talpra magyar! Híja haza! Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Se honnai bitangember, ki most ha kell, halni nem mer. Kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard. És mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, s áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Thank you.
annyi mindent kéne még elmondanom, s ha nem teszem, talán már nem is lesz rá alkalom, hogy elmeséljem, milyen jó, hogy itt vagyunk, s mint a régi jó barátok, egyet mondunk, s egyet gondolunk. Magányos fenyő, mint a vizét vesztett patak, mint az odébb rúgott kő, mint a fáradt vándor, ki némán enni kér, otthont, házat, hazát, nyugalmat már többé nem remél, s bár a lényeget még nem értheted, amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg élünk s meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Mint a leszakított haldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hall a nagy világ, mint porba hullott mag, mi többé nem ered, ha nem vigyázol ránk, olyanok leszünk mi is nélküled, s bár a lényeget még nem értheted, amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg élünk s meghalunk,